Hello, hello. Na, jó estét kívánok mindenkinek, sziasztok! Hello, hello, Asalin, ez igen, ma van kedd újra, ismét eljött a kedd, az pedig azt jelenti, hogy Avada Kedd Avra van, és a streamem címe azért lett ez, mert a harmadik próba fog következni most, elvileg, és van egy olyan questünk, hogy a Headmistress fog be nekünk beszélni a Map Chamberbe. Úgyhogy oda megyünk most majd innen. Itt vagyunk a szükség szobájába, bár itt még Dick akart velünk beszélni valamit. Növényeket nem tudok begyűjteni, potionom van elég. Jó. Jó. 23 potionom van, egy ideig jó kell legyen. Na mondja Dick. Akartál velem beszélni? Indeed. Dig thought you might want to learn how to build a breeding pen so that you can breed beasts. Tenyészteni is lehet. That sounds like a very good idea. Rescuing and breeding beasts go hand in hand. Young beasts are particularly vulnerable to poachers. Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones safe. I see. What do I need to do? First, bring a pair of beasts to the room. One male, one female. Deeg suggests rescuing thestrals, as they're at great risk from poachers. Tesztrálokat kéne szerezni. But their relationship with death gives them a bad reputation. They're prized by poachers for their tail hairs. I've seen thestrals before, but where would I find a pair of them nearby? Deek has seen some wild thestrals not too far from the Hogwarts grounds. Then you will need to purchase a spellcraft for the pen from Tomes and Scrolls and gather the materials it requires. Once you've rescued the thestrals and you have the spellcraft, you come and find Deek. Hát jó. Ez még egy kicsit odébb lesz. Viszont most nekünk más questünk van. Ugyanis a fő sztori most ide visz minket. Úgyhogy oda is megyünk. Beteleportálunk. Most már járatos vagyok, hogy hova kell teleportálni. Mihez? The Map Chamber. Let's go to the Map Chamber. Beszélünk a portréval. Hello. Azt hittem nem fog kinyílni. Ez mindig nagyon jól néz ki ez a hely. Kezi csókolom. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. Na. It's Hogwarts. De szép. Roxfordban van az utolsó. A harmadik próba. Nem tudom, van-e még? I witnessed Professor Black learn of your arrival, and I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some. Az igazgató szobájába be kell jussak. I shall meet you in my portrait there. Until then. Until then. Nagyon jó. The Headmistress speaks. Akkor vissza kell menjünk. Nyilvánvalóan. The quest. Jaj, még nem lehet csinálni? Na várjál már, miért nem lehet még csinálni, he? Igen. Igen, ez még kell gyűjtenünk majd ilyen kis szobrocskákat. Igen, ez a tesztrát kell gyűjteni. Beszélni kell a Adelaide Oaks-szal. Use the map with floating candles to find the treasure.
Jó. Summoner's Scoreboard. Hát, akkor ezekkel kell haladni. Dragon Debrief. Nézzük meg akkor ezt. Poppyval kell beszélni hozzá. Hogsmeade-be van? Legalábbis ott. A Hogsmeade-be van. Akkor oda megyünk. Ja, és azon belül meg itt. Jó. A 3 seprőnél. Jó. A déli részére teleportálunk, és akkor ott lesz közel. Amúgy is van egy olyan questem is, hogy valami seprőt kéne venni megint, vagy... Na mindegy, de majd azt lecsekkoljuk. Na várjál, hogy jutok ide be. Ó, most kicsit már havas a helyzet itt. Á, de szép. Karácsonyfák meg minden. Hello. Hello. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. Visszavihetjük a I'll tojást. start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. Na, It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. akkor haladjál, haladjál. I'll let you know when I have news of her location. Fantasztikus hír. És akkor most nekem mi van bejelölve, mint quest? Igen. Azt mondja, hogy questek. The Polyjuice Plot. Aha. Aha. Vele lehet beszélni. Hogy hogyan kerüljek majd be az igazgatói irodába. Ez nagyon jó. Nagyon jó. És ő hol van? Track, locate. Nyilván Roxfordba, király. Charms Classroom. Oké. Oké. És kíváncsi vagyok, hogyha beteleportálunk most a Roxfordba. Igen. Tulajdonképpen jöhetett egy frissítés, ami még inkább aláásta a játéknak a teljesítményét. Ez nagyon szomorú. Ez nagyon szomorú. Aha, itt is vagyunk. Fű! Itt megvárjuk őt. Itt is van. Mondd meg nekem. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And
I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. Oh, yeah. You'll look and sound like Professor Black. Wait, does Szászfülé require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Na, ez jó, legalább nem nekünk kell összeszedni hozzávalókat. De volt kéznél. Ennyi. Ennyi. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Ő elcsaj az igazi. I suppose we'll meet again in the map chamber. Igazi It's rather igazgatót. strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Oké, akkor a Now to find the Kagawa. headmaster's house elf. Igen, most el kéne menni. A Kagawa professzorhoz. Professor, a moment of your time, please. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and I I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Gondoltam, hogy fel fognak tartani. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Ez gyanús lesz neki szerintem, hogy megköszöntük. To determine which student gets... Chewing with your mouth open? Where are your manners? When I witness what passes for magic in these halls, What could the headmaster want? De szép amúgy, feldíszítve. You call that a shine on those boots? Do better. Professor Black, how are Greetings! I mean, out of my way, children. A word? Nem érek Professor rá. Black? Ja, téged kerestelek. Semmi. It is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But Én megengedem. Madam Kagawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them.
And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. Great Hallba van. És akkor most meg kell keresnünk. Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. Nem tudom begyújtani így. Kár. Meg kell keressük az elfünket. It's the headmaster and he's coming this way. Oh no, it's the headmaster. The headmaster is coming. Oh no. If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Professor? Ez is föl fog tartani. Please. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Szerintem neki feltűnik. Wonderful job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that man. De szép. That ought to give Professor Fig some Ez menő. Professor Black is happy with Scrope's performance as his house elf. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs. Csak egy füle van szegénynek. It's the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. It's purebloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes. Franciául. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Fantasztikus. Ez mi? Polyjuice potion's wearing off. Ajaj. Best get out of sight. Ajaj. Kezdünk visszaváltozni, jojjoj. Made it just in time. It's wearing off. Átalakulunk vissza. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Ja.
Várj, ezt meg kéne tüzesítsük. De régen varázsoltam. Már is felejtettem, miket lehet itt varázsolgatni. Jó. Oké. We have a ladder. Hello, Homora. Na. Megvan. Megnyitottuk. Na, hát nem érte meg. Na menjünk szépen az igazgató úr irodájába. Yes. Another adventure. Itt is egy láda. Ó, oda be kéne majd menni. Na azokat majd később meg kell fejtsük. Erre megyünk. Ó, fölfele kell menni. Jó. Ó, hát persze. Itt a csiga lépcsőn fölfele. Ó, ebből is ki tudunk szedni valamit. Őt meg kéne emelni talán. Aha. Így van. Nagyon jó. Nagyon jó. Very nice, very nice. Még fölfele kell menni. Így, de rohadt magasan laksz. Hű, baszki. Gondolom ő nem mászik fel minden alkalommal. Ő csak hoppanálgat biztosan. Mennyi minden van itten. Már voltunk, az be lett gyújtva. Na itt viszont. Gyűjtünk, trophy room. Ezt nem gyűjtöttük be korábban? Arcátlanság tőlem. Azért. Itt talán még nem is voltam. Te rohadt messze van az irodád, baszki. Hát ezt nem hiszem el. És még, várjál. Aha, level 3-as. Alohomóra kell majd ahhoz. De és várjál, és még mindig nem jöttünk meg, mert ez csak egy másik ajtó. Na most jöttünk meg. Oh! Aha, és akkor itt van a... Így van. Azaz, és rá kell állni, ugye? Nem is kellett. Headmaster's Office Gargoyle. Itt is még fölfele. Ha. Igen, lehetséges. Na, hát nézzük már szét. Kifosztjuk itt a igazgató urat, kifosztjuk. Tessék. The sorting hat. Így van. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Very well. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall Megérzésed nem csal. Has this been under the headmaster's nose all this time? That must be the pedestal. A könyv. Ilyen, amikor beszippant egy jó könyv. Nagyon jó, nagyon jó. Where am I? Professor Fitzgerald? Can you hear me? Ez igen érdekes. In this place, you may call me Neve. Ez új.
You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. Azt de kemény. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. Ez kicsit olyan, mint amikor The first you will need is a cloak. Pontosan ezt akartam mondani, hogy ez pontosan úgy néz ki, mint amikor felolvasta Hermione a halál erekéi történetét. Pont úgy néz ki. Make your way through the town without being seen. Viszont nem használtok varázslatot. Tehát ezek szerint ezért kell a köppeny. Place as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. El kell kerülni a halált. Ez nagyon epic. Na, automatikusan csak varázsoltam egyet. Igen. Nagyon epik ez a rész is. Én haladok. Ott a halál. De el kéne onnan mennie, nem? Mert szerintem ő meg fog engem látni. Ó, baszki. Aha, most ő elmegy, a középső. Így van. Jó timing kell. Igen. Staircase. Az kell, hogy igen, eltűnjön onnan. Ajaj. Nem látott meg? Addig jó. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Without being seen. Eddig jók vagyunk. They're gone for now. I need to get out of here. Where could Neve be? Hű, baszki. Too many. I must cross this road as fast as I can. És merre? Gondolom erre. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Nagyon erre néz. Elfordulhatná, így van. Aztán te is elfordulhatnál. Úgy, pontosan. Haladjunk. Ott a halál. Ide jövök, az jó. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. Ó, baszki. I need to turn back. There's no getting past them that way. Igen. Itt nem mehetek be, baszki. Close tight. No way but forward, I suppose. Aha. Szerintem ide én följövök.
Ó, baszki, itt is vannak páran. De itt ezek meglátnak engem. Mondjuk... Jaj, francba! Nem jött be, arra gondoltam, hogy hát ha úgy nem lát meg, de sajnos nem sikerült. Kérdés, hogy honnan kezdhetem újra. Aha, tehát innen, hogy fölfele megyek. Aha. No way but forward, I suppose. That doorway looks like the only safe way forward. Igen. Ő ugye itt visszamegy. Szóval most 2 van itt. És várok egy... Hát az a baj, hogy igen, ő volt, aki előbb is lebuktatott, úgymond. Várok egy kicsit. Mit csinál? Azt mondod? Végül is igen. Aha. Ő még nem halál. Itt vagyok. Odafutnék. Mysterious Cloak. A köpeny. Így van. A láthatatlanná tévő köpeny. Merre lehet itt tovább menni? Ja, hogy ott ki a kapun, gondolom. Csak mert nem oda mutatja a térkép, de nem baj. Legfeljebb megyünk majd egy kört. Erre se lehet. Hát hogy van ez? Elvileg most akkor már nem látnak engem. De erre se tudok tovább menni. És vissza se tudok menni. Ha de... Menjek itt rajtuk keresztül? Elvileg. Akkor ez marad a megoldás, itt nem lát a halál. Úgyhogy az egyik halál erekjéje nálam van. Ezen kívül ugye még volt a feltámadás köve, illetve a bodzapálca. Hú, na nagyon epik volt ez a rész. Ez a fekete-fehéres. But have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Most már nem fogok tudni elbújni. Wield the wand you see before you. A bodzapálca. Squander its extraordinary power. A bodzapálca. Igen. Fú, ez nagyon epik. A bodzapálca. I've never felt such power. Most nem lehet elbújni. Mostantól. Igen, most már tudok varázsolni. Aha, de megvan adva, hogy mit tudok csinálni. Aha. Bombardám van. Diffindo. Descendo, meg Depulso. Jó, hát akkor most ezekkel haladunk. És lesznek ellenfelek, úgy sejtem. Lehet reveliózni. Viszont lootot nem látok. Az viszont egy érdekes kapunak ígérkezik. Ilyen boss kapu a Souls-like gémekbe, de előtte. Aha. Jó napot kívánok!
Azért ez kemény. Aha, igen, addig nem mehettem be, mert elém álltak ezek a csatlósok. Itt is vannak csatló... Oh. Ó, Mongrelt kéne. Van még? Viszlát. Ó, van még? Ez kár volt. Na mindegy. Nem lehet. Egyéb. Nagyszerű. Szóval... Egy potiont azért elhasználtam. Nem biztos, hogy nem voltunk teljesen rászorulva, de valamiért úgy láttam jónak, hogyha elhasználok egyet. Ajaj. A halál maga. Az igen. Az igen. A troll. Igen, mondjuk ő nem volt. Nem. Aj, azt nem lehet kivédeni. Kiílelünk. Jó. Még egy troll. Troll, gyerünk! Ez az. Jó. Ez már tényleg maga a halál. Trollok. Jézusom. Így, ezt nem figyeltem, kár. Nem baj, ővele végezzünk. Egy troll. Áú!
Pedig védekeztem. Így bezzeg. Most jó, hogy van ennyi potion-om. Egyéb. Még van itt valahol. Sikerült időre is megcsinálni a párbajt. Elhasználtam egy jó pár, azt hiszem 5 potion-t összesen, de sikerült. Ezzel a 4 vaházslattal. Halálcsatlósait. És akkor elvileg maradt még egy. Ha már a 3-as számról beszélünk, a bűvös 3-as számról. De szép zene. A simple stone. This must be for me. Igen. A feltámadás köve. A 3. Halál erekjéje. Mysterious Stone. Ő még úgy azt hiszi, de rajta van a jel. Rajta van a halál erekjéjének a szimbóluma. You're far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. Complete the trial. I can't believe she's dead. Dear, sweet Neve. Let us always honor her memory. We won't be the same without her. A temetőbe vagyunk, itt van a halál. Itt valaki föl fog támadni. Legalábbis szerintem most itt az lesz a... igen. Az lesz a küldetésünk, hogy őt feltámasszuk. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Ja, ő a Fitzgerald volt igazgatónő, ő az, aki a portrén volt, és most az emlékeit fogja megmutatni. Ez nagyon epic. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. De jó. Szép nagy szobor. Volt valami hasonló, és ott egy merengő van. As you witness my memory. Merengőhöz viszel minket. Na nézzük meg. Isadora, what you did for your father was remarkable. Well, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands. You saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it.
I choose to embrace it. Hát, ez kemény. Nem semmi. Nem semmi ez a helyzet, ez így. Itt vagyok a Map Chambernél. Jó, még nem érek rá. Ó, jön egy új kolléga. Ezek szerint ez volt a harmadik, igen. You are so young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed, was Isadora inhaling painful emotions? She was. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald. Without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. The Hallowed Hero teljesítményt kaptam közbe. Hát ez nagyon epic volt ez a quest. Fitzgerald's Trial. Ez nagyon jó volt. Na, és akkor most ugye várnunk kell. Prepare for your owls. RBF-re kell készülni. Igen. Jó, beszéljünk Nettivel. Beszélünk Nettivel, és nem tudom, hogy hogyan tudunk majd így felkészülni. Ugye 4 darab quest volt ott, hogy az RBF-re felkészüljünk. Mondom, ez 4 különböző tár lesz. Na, itt a muter. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful? Officer Singer disagrees.
She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. Hát el lett írtva a csaj Roxmore-tól. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus. Oh. And it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now. Much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. Egy animágus. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. Anyád nem fog minket megállítani. We can't quit now. I agree. I have never considered quitting, even for a moment. You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Tehát ez volt a quest, hogy szemtanú legyek? Érdekesen mész le a lépcsőn. Ezek szerint ez volt a quest, jó. Következő. The Shadow of the Mountain. Oh. Aha. Bombárdát már megtanultam, 24-es szintet el kéne érni, jó. Purchase a Broom Enhancement. Aha, tehát upgrade-eljük a söprünket. Az egyik quest. Aha, és ide kell jönni. Kiváló. Roxmorsba megyünk. Megcsináljuk azt a questet. Olyan sok már nem kellhet a 24-es szinthez szerintem. Úgyhogy lassacskán el kell érjük. Nézd, amit találtam. Hát, vigyázzatok már! Ollivander pálca üzlete. És Sporting Needs. Hello, hello. Upgrade. Azt mondja. Increases your broom's acceleration and speed. Mehet. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Ajánlom is. Thanks for stopping by. I must tell you, half of Hogsmeade's been by the shop asking about rumours of a broom upgrade. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. It may sound ambitious, but I've already begun work on another upgrade, more difficult to perfect than the last. I wondered, would you be interested in joining forces? És nekem majd úgy pénzért adja az upgrade-et. Miss Reyes has mastered. If you were to test this first upgrade there, it may help me as I develop the next. Oh, you'll consider it, won't you? Persze. Sounds as if you're really outdoing yourself. If I'm able to help, I will. Thank you. I know this recent success was only the beginning of what I can do for broom flight. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. Nagyon jó. Sweeping the competition. Verseny lesz. Imelda Reyes-szel kell beszéljek. Aha, már 23-as végén járok.
Alakulunk, és hova kell elmenjek? Ide, jó, messze. Baszki. Ez van a legközelebb hozzá, úgyhogy ide eljövünk, és itt főszállunk a seprőre. És onnan seprőn fogunk tovább haladni. Gyakorlunk egy kis seprőzést. Na de várjál, mi... Aha. Több dolog van kijelölve egyszerre, de nem baj. Igen. Nagyon jó ez a seprűzés. És így nem fogy ki a staminám, hogyha közel repülök a... Aha, de így már fogy. Jó, nem baj. Szépen lassan majd odaérünk. Már félúton vagyunk, úgyhogy... Imelda Reyes. Ugye a jobb analóggal ugye csak le meg föl tudunk menni. Ezt kipukkasztjuk, ha már itt vagyunk. Még tanulnunk kell bőven ezt a... de nem tudok bemenni. Mountolva? Jó, akkor így fogunk. Körbe kell jöjjek. Nem baj. És itt is vagyok. Here we are. Mr. Weeks wasn't wrong about the mountain views. Hello. The fastest Hufflepuff. Hello, Imelda. So, another trial? Of course it's another trial. And you'd better be taking part. Does this mean you've changed your mind about me? Well, you're a step up from the good-for-nothings who usually challenge me. While they sit around and hope to be the best, I put in hours of practice. No one sets records by wishing for them. And I need strong competition to stay on top of my game. Are you going to try to beat my flying record or not? Megpróbáljuk. I'm ready to fly. Finally, a decent challenge. Finally. Na próbáljuk meg. Nem biztos, hogy elsőre sikerülni fog. Brilliant. Oh. Hopp! Made it. Excellent. Nem tökéletes, de alakul. Getting the hang of this. Íbez! Brilliant. Nem nyomtam végig a turbó. Nem baj. Meg lesz ez. Ehhez mit szólsz, öcsém? Did anyone else see that? Egyet nem hagytam ki, egy olyan körcse, amin át kellett repülni, úgyhogy király gyorsítót kihagytam, de sikerült bőven, valami 20 másodperccel. You've improved, I Nyugodjunk must meg. admit.
That was a bloody good Már run. beszéltek hozzám, pedig még Careful. questem vagyok. Earn a reputation for talent around here, and some people get put out about it. Sounds like you're speaking from experience. Yes, well, I am. Anyway, you didn't do abysmally. I can't deny that. But you'll not have the same luck on the South Coast course. We'll see, won't we? Till next time. I half expected you to back down. Rest on your laurels. See you at the South Coast trial, if you don't lose your nerve. Következő kihívása is To race lesz this majd. course again, visit the podium with the leaderboard, where you can start the race and check your time. Oké. Add meg az XP-t nekem. Another successful flight. I should let Mr. Weeks know. Mr. Weeks-el kell beszéljek? I'd take flying over walking any day. Oda teleportálunk, hát ő hol lakik? Csak nem Roxfordban. Aha. Ja, izébe, Roxmorts. Persze, persze. Persze, hát tőle vettük az upgrade-et. Elmondjuk neki a tapasztalatokat az upgrade-ről. És hogy tudjon fejleszteni majd tovább. Söprőt. Hello. I want to hear all the particulars. Good news, Mr. Weeks. With your upgrade, I was able to set a new record at the Irondale course. Brilliant! I knew the upgrade had fantastic potential. How did your broom feel? It rides well. Does get a tad shaky at top speed, and the handle wobbles a bit when I hit a strong gust of wind. Ah, yes. I see. I think I know how to address that. Thank you. I owe you one. Adom neki a tanácsokat, de 1000 aranyba került a upgrade is. It's a joy to have a collaborator like yourself. If I'm right, and I do hope I am, you'll be hearing good news from me soon. Thank you again. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. Oké, Natszájval beszélünk. És még pont nincs meg a 24-es szint. Basszus. I have thrilling news. I believe my next broom upgrade to be even more impressive than the last. Come by Spinwitches as soon as you can. Már jöhetek is vissza az upgrade-de. Már itt is vagyok. Hello again. Wonderful to see you. Jöhet az upgrade. As before, I've arranged a special price on the broom upgrade. 4000! Azért, na várjál, eladom neki a cuccokat. Azért elmehetne a faszomba. Na, ennyiből nem lesz meg. Nem baj, adjuk el ezeket. De még így sincs 4000. Te mocsok! 4000-et legombolsz rólam. Te mocsok. Hú, de mocsok ez. És akkor quest. Igen. Blackmail. Meet Sebastian at the Southern Coast. Na. Hát, ha már elkezdtük, akkor menjünk a Nettihez vissza. Outside of Hogsmeade. Elvileg nincs messze. Ja. Menjünk oda hozzá. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Minden út Roxmorsba vezet. Megvárjuk. Are you ready to put an end to Harlow? I am ready. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right.
I suggest that you speak with each of them while I head to the Hog's Head. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hog's Head, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Oké. Beszélgetni Hopefully, by megyünk. the time you return, I will be able to move a bit more freely. 3 emberrel kell beszéljünk, Agabus, Daisy és Otto. Úgyhogy meginterjúvoljuk őket mindjárt. Itt lesznek bent, legalábbis egyik biztosan. Hol tudok felmenni? Ah! Mrs. Rabe should be nearby. Igen. Mindjárt meg lesz. Itt van. Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Azon már túl vagyunk. Mi már veszélyben vagyunk egy ideje. Oké. Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. Oké. Now, to find Mr. Bickle's other two friends. Így van. Még 2 ember kell. Itt lesz az egyik. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Please tell me you didn't take it. But Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Ki is raboltam. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What does he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful.
He's an awful man and incredibly dangerous. Hmm. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. És már csak Agabusszal kell beszélni. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Így van. Ő pedig itt lesz. Agabus Filbert must be around here somewhere. Itt is van. Hello there. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Oké. És akkor vissza kell. People talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. Igen, Nettihez vissza kell. Visszamegyünk Nettihez. Kitárgyaljuk vele azt, hogy mit mondtak az emberek. Meglátjuk, hogyan tovább. Legalább egy kevés XP-t adhatna, hogy meglegyek 24-es, és akkor tudnám a főküldit is vinni tovább. De sokan itt nem mertek szólni. It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Ajjaj. Perhaps I'll find her there. Ajjaj. Netti nincs ott, ahol lennie kéne. Csak nem bajba került. Az anyja attól féltette, hogy bajba fog kerülni. Megnézzük, mi van vele. Natty must be around here somewhere. Itt van valahol. Natty's wand. Itt a pálcája. She wanted me to find this. Keressük. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Aha, elrabolták őtet. Revelio. Várjál, valahol felfedeztem valamit. Aha. Mounted Hog's Head, igen. Erre jött a... Az igen. Erre jött a Netty, vagy erre vitték. Jobban mondva. Merre? Várj, ja, itt hátra, aha. Igen. Ashwinder Hideout. Hát itt lesznek problémák. Igen. Biztosan. Search the cellar. Ki kéne nyitni? De ahhoz húzásra van szükség.
hidden door. Igen. Matthew must have been taken this way. Igen, visszarakjuk a depózót. Find her quickly. Revelio. Na hát akkor. Pays. Weekend World Potion. Nagyon jó. Better be sure I'm not seen. Ne, csináld már. You cannot seen. Quidditch gloves. Lemegyek, személyesen intézem el. Bám, igen. Majd én leszek olyan arrogáns. Mondjuk ők 25-ösek amúgy. Úgy 30-asok. Meg is haltam közbe. Igen, ezek 30-asok, az a gond. Tehát ezek még erősebbek, mint a főküldetéshez, ami meg volt szabva. Na, hát így nehezebb lesz. Matthew must have been taken this way. I need to find her quickly. I'd better be sure I'm not seen. Nem, akkor is harc lesz ebből. Ebből harc lesz, ez nem mehet így. Csak egyenként kéne. Bombarda. Ja nem, az Confringo. Igen, ő csak 21-es volt. Úgy. Na, azt figyelj. Nem megyek be. Nem lehet. Így van. Ő boss. Így, aha, oda nem lett volna szabad belemenni. Te maradjál. Oké. És a szintlépés megtörtént. Viszont még nem fogytak el. Na, egy kicsit lootolgassunk. Ha már ilyen szépen kinyírtuk. Ő még itt vár minket. Ne várjon hiába. A pálcám, a pálcám! Nincs pálcád. Igen. Hát lootolgassunk. Még ott volt egy enemi hátul. Szemcsi. Valami 30-as szintűt is sikerült megbasszunk. Ez egy nagyobb láda. Unidentified face item. Na majd azt jó felfedezzük. Ez itten. Itt még hagytam egy kis manét. Aha, itt is föl tudok jönni. Loot. Itt is loot.
Itt van az Ottónak szánt levél, Rosie-tól. Otto Dibble's love letter from Rosie. Ezek opcionálisak. Wanted me to destroy this if I found it. És Agabus Filbert könyvét is meg kell találni. Opcionálisan, amiben költemények vannak. Megtörtént, megvan az is. Nagyszerű. Igen. Nem sikerült Wiggenweld Potion nélkül megcsinálni ezt. Jó napot kívánok! Egy V1-be egész jó vagyok. Mindjárt, de itt még voltak. Jó napot kívánok! Világos! Jaj! Ő egészen jó bírja. Álljál meg! El ne felejtsd, mit akartál. Aha, hogy ez nem hat rá. Ne fuss el! Jó, bele kellett volna lökni a áramba. Úgy. Unidentified hand itemet is találtam közben. Na, mert így 1v1-be nem vagyunk olyan rettenetes rosszak, viszont ott lent hagytam valami lootot. De vissza tudok menni? Elvileg igen. Jaj. Nem lehet. Beütni nem lehet. Ezt nem lehet ráhasználni. Jó, akkor... kihúzni nem tudom. Nem. Sajnos nem. Pedig oda máshogy nem tudok eljutni. Igen, mert ez pont a lépcső alatt van. Ugye? Hát, ahogy nézzük. Ja. Na mindegy, ezt ott hagyjuk. És nem minden loot összegyűjtése a cél, úgyhogy menjünk tovább. Nettét ki kéne szabadítani, mert hát... Ha persze. Tudom, hogy ott vagy, de én most még lootolok. Ó, ezt még kinyitjuk. Talán ez volt a legkönnyebb nyitásom, meg leggyorsabb nyitásom idáig. Isco Rabes Wand. Ennyi? Jó, beszéljünk előbb akkor vele. Mr. Rabe, Daisy told me you've been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells.
Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Már megvan. I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Na. Az figyelj. Mr. Rabe. Veréb. Nyisd ki szépen a nettiét is. Úgy is van. Nagyon menő. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. Mr. Isco. Thank you, my friend. Iskoljál haza. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. Yeah. But be careful. Thank you, my young friends. Végig beharcoltam magamat idáig. These Ashwinders must pay. Jó, egy talentet azért osztanék, ha már Bombarda, Massive Effect, illetve ez nem annyira, 2 talent pointom is van, wow! Flipendo, Cursed, Arrest a Momentum nem kell. Jó krúció. Ez már megvolt. Ehhez mi kell? Azt még nem tudok. Avala. Krúció. Igen, a krúcióra muszáj volt rakni egyet. Ez is jó. Nagyon sok minden jó. Hát legyen előbb a Protego. Az is visszasebez, hát az is jó lesz. Oké. Mehetünk. Find a way out. Sütj. Amerre jöttem, az megfelel. Sütj ide! Sütj vissza! Find a way out. Hát amerre bejöttem. Let's find Officer Singer and put an end to Harlow. Put an end. Megkeressük, elmondjuk, jó lesz. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Szívesen. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Jobb volt ez így. With all due respect, officer, the authorities haven't done much about any of this. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. I must insist that you leave them to us. We shall have no further discussion on this. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Jellemző, igen, tehát ahogy az anyja azt mondja, hogy bajba fog kerülni, utána kerül bajba. Az igazi bosszorkány. Megjósolta. Na most már 24-esek vagyunk, úgyhogy kell Sebastiannal találkozni, és a bombardára szükség lesz. Úgyhogy azt lehet, hogy elő kéne majd venni. Ide a francba?
Fúha. Hát, itt van legközelebb nekem bármi. Hű, de jó messze van. Lehet, hogy seprűvel kéne menni, de lehet, hogy a közel kéne repülni a talajhoz, hogy legalább egy-két tüzes helyet felfedezzünk. Jó. Igen, az a baj, ilyenkor nem mutatja az utat. Meet Sebastian along the coast. És így nem lehet, basszus. Nos, itt egy hipogrif is. És merre kerül? Mondjuk erre megkerülöm, az jó. Ez így működhet? Talán. Hát... Nem. Hát merre kerüljem meg? Hol vagyok? Jó irányba megyek, amúgy. Csak itt úgy látom, le kéne jönni. Teljesen. És akkor erre tudok menni, aha. Például. Az ott micsoda? Ja, ez csak gomba. Jó. Nem akarok most slice-olni semmit. Én most csak simán el szeretnék jutni a célponthoz. Itt be lehet menni? Hát ne viccelj, bármikor. Maradjál már magadnak! Mindjárt kapod, csak tölt. A mocsok fajtája. Igen, a bombardát. És azt nem tudom, hogy lehet, hogy az Expelliarmus helyére kéne berokni. Igen. Viszlát! Paff! Gyönyörű. Ó, hát mindent is főszedek. Végig kell harcoljam magam? Én nem bánom. Nem voltam jó helyen. Na! Egyelőre ennyi volt nálam, igen. Áú! Basszus, itt túl sokan, sokfélét csináltok, úgyhogy legyen így. Így nem jó, mert nem találom el. Jó. És akkor most már tudok veled foglalkozni. Kapsz egy ilyet. És egy jó ilyet. Inkább iszok, mint hogy meghalljak. Jó. Gyűjtögessük be, amit elhagytatok. Na, legalább kaptam még egy potion-t. Aztán egyáltalán nem biztos, jó irányba jövök. De már azért megérte, mert...
investigételek egyrészt, meg szerzek még teleportáló helyeket. Bazd meg. Aha. I am. Az leesik, az jó. Tökéletes. Ha 1v1-be jöttök, megoldom. Még itt van? Stylish casual school uniform. Ajaj, megláttak, úristen! Ott valami halálfejes. Lehet, hogy ő még ráért volna. Jó. Francba. Ne, hát már pont megittem a potion-t, hát ne basszál fel. Persze, és akkor még itt a Netti még itt beszél a fülemre, miközben itt haldoklom, aha. Nyilván. Nem baj, itt nem voltunk rosszak amúgy. Rosszat nyomtam. Gyere csak, gyere csak, gyere csak! De bazd meg, hát ezt nem hiszem el. Igen, már megint... Szét kéne választanom. Ez hát, ha leesik a faszba. Au! Nem akarnám elhasználni. Jó, rá elhasználom. Akkor is, basszus, akkor is megbaszom az összeset. Nem érdekeltek. We have come so far. És itt mi van? We are investigating. Ho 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 ho. Unidentified. Az mindig jó. Legalábbis sejtem, és remélem, és sejtem. Új. Sebastian varázslatot akar szerintem megint tanítani nekünk. És ha jól tévedek, várom már a következő főbejáró bűn varázslat. Coasting along. Arra tartok egyébként, Sebastian. Yes. For another adventure. Itt nem tudok de tudok. Hát akkor...
ott is van egy tűz. Itt szépen lejövünk. Hogy is? Hogy rossz helyen jövök le? Lehet. Ezt a tüzet beszerettem volna gyújtani, de... nem sikerült. Ott, igen, ott meg vagyok. Itt, ez valahol nagyon lent van. Na mindegy. És egyelőre hagyjuk. Elég sok potion-t elhasználtam. Így is van még 10 valamennyi, úgyhogy nincs akkora gond. Na így fullos turbóba tudunk menni. Nitro van a seprűn. És mindjárt ott is vagyunk Sebastiannál. Kíváncsi vagyok, hogy mit tartogat a számunkra az öcskös. Suty. Suty. Igen, ez is érdekes, van egy olyan quest, hogy a animágust változtassak vissza. Ez is vicces amúgy. Menő. Na, így pedig szépen odaérünk mindjárt. Igen, ugye ez olyan rohadt messze van, hogy itt nem volt egyáltalán. Ez egy camp. Nem volt egyáltalán semmi teleportáló lehetőségünk. Nem tudok itt landolni, de itt igen. Kiváló. Megvárjuk Sebastiánt. Nothing pleasant about this coast. Na, egy kis bioszünet és folytatjuk. Na, nézzük, mire jött rá Sebastian. I received your owl. Thank you. I'm glad you came. I spotted droves of Ranrock's loyalists coming up from the coast. Overheard one of them say they're headed to another cavern, like the one we found. How are they still one step ahead of us? They can't know about the triptych. I don't know. I did see another memory. This time it was a keeper named Neve Fitzgerald. She was unnerved by Isadora's use of ancient magic. But I still can't be sure how any of it connects to Ranrock. These keepers are playing games with you. You need to press them for more information. It doesn't work like that. To access each of these memories, I have to complete a trial. It's not as easy as you think. They're showing me the memories in a particular order. Either they don't trust you, or you don't care enough about Anne to ask the difficult questions. Ajajaj. Of course I care, Sebastian. We've come this far. Don't let your frustration get the better of you. Fine. I'll defer to your keeper friends. For now. But I don't like it. We don't have a choice. Now, shall we see why the triptych led us here? Let's go, quickly, before we're spotted. Keep a close eye out. I saw some of Ranrock's crew moving off the path just ahead. I wonder why. Raiding, I imagine.
Travel used to safeguard local hamlet up the switchbacks. but it's been abandoned ever since Ranrock took hold of the coast. Lesznek kevésbé barátok. Confringo, Bombarda. You're weak, human. Hello? Is that it? Confringo. Pont mire Leviosa. Nice try. Capulso. Confringo. nincs hely. Nem lehet. Így van. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Basszus. Nice work. Valamit lehet el kéne pusztítsak. Nem csináltam túl sok Merlin cuccát. Ha innen eldobok valamit... Nem, ebből nem lehet semmit se. Aha. Ezt nem fedeztem még fel. Igen, ez pont az Expelliarmusra lenne. Igen, mindegy. Ezt még nem fedeztem fel, legendás szemre való valamit. Ez a sál. Hát, ezt elpusztíthatjuk bele. De így is több dolog volt, amit nem tudtam fölvenni, nem is csak egy. Igen, egy sál. Ez max igen. Igen, akkor ezt a sálat is elpattintjuk. Igen. Hát, ha ebbe van valami használható. Hát nem. Na mindegy. Haladjunk akkor. Nem lehet itt repkedni. Nem, most nem lehet direkt repkedni. Tesztrálok? Not everyone does. Akkor viszont el kéne fogjak. I know that. All right. I'm making small talk. I'm not gonna trek up this mountain in silence. Basszus, kellett volna tesztrált fogjak amúgy. A másik küldetéshez egy nőstényt, meg egy hímet. De nem baj, majd annak is eljön az ideje. De érdekes hely. Varázslatos. I bet the Thestral nest is close by. Incendio. Capulso. Így is lehet. Na, itt vannak a tesztrálok. Na gyere! I'm sorry we can both see Thestrals. Leviosa. Certainly not something I'd hoped we'd have in common. Ez nőstény. Van egy nőstény tesztrálom. És kéne nekem egy hím. Az a jó, hogy eddig csak az X-et kellett hozzá nyomogatni. Nem tudom, hogy ez mikor... Ja, most ezt nem használjuk. Azt nem tudom, hogy visszajön-e, vagy mi ennek a menete, de... legalább egy megvan. Wait, we should have some sort of plan. Örünk. Így van. Ebben egyetértek. Ebben egyetértek. Én vagyok. This is almost too easy. You call that spellcasting? You're making this
rather unwise coming back this way. Ow. Don't do that again, I beg you. I won't rest. Így, így. Így, így. A fenébe. Azt még basszuk már meg. Jaj, nem. Bazd meg. Nem akartam elhasználni. De muszáj. Sajnos muszáj. Így könnyű, hogy nem láttam, mit akarsz. Hihetetlen. Gondolod? Úgy, add csak ide, azt kell nekem. Így. Nagyon jó, ez is kell nekem. És itt még lesznek. Hadd kapja. Basszuk neki valaminek. Mi? Úgy. Az biztos. Na. Ne, még lootolni akarok. I was thinking about dead goblins. You could have got us killed, but I didn't. Szóval. Mindjárt. Manipuláció. Kitakarítottuk ezt a kempet legalább. Itt visszább is volt valami. Arany. Az is kell, mert majd fejlesztenünk kell a seprőt. Na hát akkor haladjunk. Fogy a potionünk, már csak 14 van. Anything made from goblin silver belongs to us. Whether it's a sword or a repository, whatever that is. Did you hear that, Goblin? Ridiculous notions of ownership. Ott van fönn. How nice of you to stop by. Viszlát. Nem esett le, basszus. Az leesik, az jó. Ő nem, sajnos. Még utólag ráküldöm. Akkor se, hát haver. Ez nem így megy. Nem tudom fölvenni. Hát ha van megint valami eldobható. Vettem föl valami jobb robot amúgy is. Ezt fölvesszük. Ez amúgy is gyengébb, úgyhogy elpusztítsuk. Akkor innen kivesszük, ami itt van. Twilight Cloak, köszönöm. Nem élnék a lehetőséggel. Revelio. I agree. Only good wizards are dead wizard. Ranrock's got that right, and I'll be most keen to kezdjük.
Not quite. Put me down. That was meant for me. Ow. Nem tudom fölvenni. Ne basszál föl. Gombázni akartam még. Wait. For what? Why are you suddenly so cautious? Listen to me. I know you're angry and frustrated, but charging ahead now could undo all the progress we've made. Lord Gok said... Oh, your goblin friend? Stop it. That's enough. Not all goblins are like Ranrock. I am not the enemy. We want the same thing. To find answers. Sebastian eléggé elkeseredett. We do. Listen to me. Lord Gok has insights into Ranrock that we don't. He told me that Ranrock somehow knows about the Keepers and is searching anywhere connected to each of them. That's why they always seem to be one step ahead. I know what I'm doing. You need to trust me, or I don't see that we can continue together. Fine. Fine. I'm sorry. I'm letting my emotions get the better of me. And I have been for a while. I do trust you. And I don't think I can help Anne without you. Good. Ranrock clearly knows more than we thought. We need to be careful and do this right, not just go charging in. We have our work cut out for us. We need to work together if we're going to find the final piece to the triptych. Agreed. Ettől még én lootolnék. Na, legalább egy potion. Ó, ott meg egy tűz. Az nagyon jó lesz. Tower Tunnel. Az gír lenne. Ezek gombákok, ezeket akartam fölvenni. Horklamp juice. Meg peas. Ezt még nem tudom felvenni, nagyon szomorú. Na! Nézzük meg. Enter the caverns. Tower Tunnel. Na lássuk. Search for rooms. So far, so good. Charming. Milyen... a rosszat sejtek. Nem tudom, elég lesz a 10... How fitting. Oh, poke. Jó, ez a bombárdá is működik a pókokra rendesen. Úgy látom, igen, ott azért már volt egy pár áldozatuk a pókoknak. És itt a bombárdával lehet majd szerintem bemenni. Jó napot kívánok! Na. Ó, ez nagy spider! Ez nem hat rá. Ebbe se halt még bele. Rám rohan.
Az szép volt. Defeat enemy mit? Venomous Tentacula van nálam. Van. Ez le fog esni. Sikerült. Ügyes vagy. Ügyes vagy, növény. Megoldotta. Spiders are determined to make a meal of us. I'm sure we taste better than a goblin. Revelio. Olyat kapsz te. Te mocsok. Franc, ugye meg megint elhasználtam egy potion-t erre az egészre, de muszáj. Sajnos ezek erősek. Majd otthon szépen potionből majd után töltünk, mert... A staircase leading here. Whatever for? I don't think anyone's been here for ages. És ebben, ja, arany volt benne, jó, nem láttam hirtelen. Jó. Na, ez mindenképpen izé kell. Égetés. Jó. Pókok. Ezek csak kis pákok. Ez a zene. Uh-oh. Ezek tojások. Jössz velem, Sebastian? Csak kérdezem. Look at this place. Not really my Híha. style. A bit much if you ask me. Jézusom. Jézus. Áó. A fenébe. Áó. Azt jó elcsűrtem. Ajjajjaj. Very big poke. Ó, az kell nekem. Francba. Nem onnan, hogy meghaltam, baszki. Rengeteg a pók, rengeteg a pók. A pók.
Ezzel nem tudok. Azért bagos pók, jó? Na, hát akkor még egyszer. Nem tudom, hova álljak. Nem tudok kijönni ebből? Az a baj, nem kapta senki. Bassza meg. Ő a nehéz ügy. Megjött a másik is, örülök. Na, legalább szétszedtük őket. Nem hal bele. De már nem kell sok. Egy. Segítek. Ott is van. Getting through the cavern can't have been the only challenge. Perhaps we should search for rooms. Gyűjtünk, gyűjtünk, gyűjtünk. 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 Igen. Rúna szimbólumok. Azt mondja, hogy pusztítsuk el valamit ismét. Szemcsiből biztos vannak ilyen szarok, aha. Garbó. Szóval ott van egy rúna, az biztos. Meg ott van kettő, aha, jó. Ó, ezt előbb ki kell szedni a tűz. Lesz egy negyedik is. Nem, 3 volt csak, jó. Search for the triptych segment. Így teszünk. Ocean. Mindig örömmel látjuk. Biztos, hogy nem volt véletlen. Egy troll lenne a pincében. Gondoltam, szólok. Kevesen harcoltak egy kifejlett hegyi trollal, és érték túl a találkozást.
Előbb a pókokat kéne. Jó, a trollra mehet a megbaszó. Ennyit ér? Hüpp. Pedig éreztem. Inkább vigyunk. Azt a kurva! Felmossa velem a padlót, bazeg. Basz meg! Hát hogy lehetek ilyen béna? Hú, mennyi élete van ennek? Ez az. Ki lehet ismerni. Igen, ez nem használ rá. Ezt is visszaküldhettem valaki. Megszoktam, hogy inkább dodge-olok, hogyha támad. Így, és akkor most kaphat egy ilyet. Au. Neki megy a falnak. Így van, egy troll lenne a pincében. Oké, search for the triptych. És oda hogy megyünk föl? Igen, pókos maradványok. Pókos maradványok, 7 arany. Úgy van. Utasd, mit van? Big Gainward Potion! Nagyon jó. Erre nem hiszem. Valahogy oda föl kéne jutni. Azt mégis hogyan? De ezzel mennyire lehet fölmászni? Semennyire nem hagyja. Hát...
Ugye itt csúsztunk le, oda nem lehet visszamenni. És hogyha én azt mondom. De nem lehet. Baszki. Erre. Nem. Aha, ja. Meg kéne javítani? Mondjuk igen, jogos lehet. Csak nincs nálam az a varázslat. Na de majd mindjárt. Nem. Hol van? Itt van. Megy ez. That was a piece of work. More than one. Revelio. Mennyi loot. Arany legyen, mert azt fel tudom venni. Meg Gainward potion is lehet. Nédda, találtam egy ilyet. Ezt majd vinni kell valahova. Ezt ide kell hozni. Ó, még lett volna, mindegy. Ez szerintem ide fog kelleni. Örültem volna, ha nem dől el, de így is jó. Igazából sikerült így is. I'm out of breath after all of those stairs, but the view, well worth it. Ahany. Another barrier. You can blast through it, certain. Blast through it. Nézzük meg, hát ha van itt még valami igen begyűjthető. This journal entry sounds worrisome. Virág. Ah. Nem, biztos nem. Biztos, hogy nem az. This place can't have belonged to only Isadora. But the triptych pointed us here. Ó, itt is van rúna. 1, 2. Another rune symbol. Seems as if I Csak should be 2. fluent in runic language by now. Na vigyázzál. És nem nyílik. Még valahol van egy. Legalább egy. Itt loot van. Nem tudom fölvenni, de mindjárt fölveszem. Azt mondja, hogy szemcsibő volt több, ami nem kell. Szerintem ezt is elpusztítom. Meg ezt is elpusztítom. És legalább akkor van 3 helyünk. És kapok egy szemcsit, jó? Tehát 1 rúna, 2 rúna. Olyan érzésem van, mintha lent... itt lesz a 3. rúna. Igen. Na, akkor. Jejjé, 1, 2, engedjél, Sebastian. 3. És igen. Investigate. Journal. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. Should we see one of her memories? Jó, nézzünk itt. Another ancient magic passageway to the Undercroft. The final piece to the triptych must be here.
De még valamit nem csináltam itt meg szerintem. Igen, itt is van. Megtaláltuk. De ott még volt loot! I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. But I don't understand why she seems to have gone to such great lengths to tell her story without their knowledge. I wish you could see one of her memories. So do I. Perhaps completing the triptych will shed more light on all of this. Igen, mindjárt, csak itt volt még egy-két. Igen. Úgy. Na, most mehetünk a Magic Passaway-hez. Undercroft, hűha. Nézzük, ez még mit tartogat, ez az Undercroft. Ó, hogy visszajöttünk a Roxfordba így. Menő. Igen, én már, igen. És kész, összegyűlt. Merengő. Another pensive. This is what we've been chasing. I wonder. What is it? Let's find out. Na lássuk. Az apja. Akit ugye megszabadított a fájdalomtól az ősi varázslattal. Most olyan furán viselkedik. But I can give you peace. Furcsa lett. Ugye ez még azelőtt volt. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. Aha, igen, itt most jött a fater, és most vette ki belőle a fájdalmat itt. These are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. What have you done? I took his pain. Azt hiszi, jót csinál. De ki fog derülni, hogy ez miért nem jó. It did indeed. Of course it did. It's goblin silver. I need something much bigger. All right. It would help if you could tell me more about what it is you're storing. Ezért kell a goblin ezüst neki. Magic. Abba akarja tárolni. From a spell I devised to remove pain, but if used correctly, its power can be used to do even more good. Why would you want to store such magic away? I only need to keep it safe until I can convince my colleagues of its worth. Magic like this unnerves some. Not everyone's ready to wield such power. Perhaps not. Someone will be. She took away the pain. Ó, azt hiszi. I knew there was a way to help Anne. Tudtam, hogy erre jut. Sebastian. What do you mean?
You saw what she did. No, not the memories, the portrait. I think the reason Isadora hasn't appeared is because she can't. I don't follow. We have seen that view before. The abandoned home in Felcroft, the destroyed painting, it was her. So someone destroyed a bit of enchanted canvas, but we found the memory. Yes, you're right. We saw what she wanted us to see. We saw what she could do, what you can do. But I don't know how to do what Isadora did. Well, then you shall learn. The Keepers can teach you. I'm not sure that they would. Igen. The Keepers believe that removing someone's ability to feel pain, it's a highly complicated, unpredictable form of magic. One that should be wielded with great care. If at all. If at all? You've overcome all of their challenges. You've more than proven yourself. You can wield it. You have the ability. Please, talk to the Keepers. If not for me, then for Anne. Megkérdezzük, de biztos nem fognak neki örülni. Biztos oka van annak, hogy a Isidóránál se örültek neki, amikor eltávolította a fájdalmat az apjából. Biztos van valami oka. Ezen felül, vagy hát... Why did the Keepers want to keep Isadora quiet? Why destroy her portrait? Hát igen, ez is egy nagy rejtély. És már a 24-es szint végéhez közeledünk lassacskán. Alakul a helyzet. Na. Szerintem egyelőre itt fogjuk most abba hagyni, srácok. Legközelebb innen fogjuk folytatni. Köszönöm szépen mindenkinek, aki velem tartott ma is. Tegyetek így legközelebb is. Sziasztok!